Nem itt lakik a Babi néni? Mocskos Ferenc utca 33? Bedobom kővel ablakat jó igényesen. Inkább mégis csak becsengítnék, hát ha itthon van az öreg. Csókolom, Babi néni, én vagyok az a Józsi, ez a katona. Szevasz Józsikám, mi út van? Megyek ki a strandra, Babi néni, eljön vele a strandra, Babi néni? Na, megyek vele a strandra, na. Jó, rendben, elmegyek vele a strandra, de előtte megfőzöl jó kis bauxit főzeléket. Segítsél nekem, kérlek, a lassan. Megakadt a letöltés, bassza! Várjatok te! Szarad, zsittok. Szaradj! Zsáttam. Erre, hogy a geciben van tovább? Babi, még mindig itt lakik, Babi néni. Hát, hogy ne laknák már mégis itt? Hát akkor különben magája macska. Kívónák, mondta a macska. Itt a bauxit. De szép bauxit. Honnan Nem van? Én magának csináltam, de nem kérdezősködni megfőzni, mondta József a katona. Na! Hozzad egy... Még mindig tölt, várjatok! Hozzad egy köcsögöt! Nem jó a kolinet! Babi néni, hogyha elhozza a köcsöket, akkor kiválasztom szépen gyönyörűségesen, hogy melyik itt be lesz az megfőzve jó igényesen. És a Babi néni az összes köcsögét előhozta mindenhonnan. Ebbe főzöm meg, mondta József a katona. Ekközben Babi néni háttal tangó harmonikázott egy kicsit. Miközben Józsi kiöltette a lelkét Babi néninek. Helga, nagyon rosszul működik a kolinet, folyamatosan megakad a letöltés. Azt mondom, hogy mindjárt felhívom el akkor a Sanyit, hogy állítani kellene ezen, hogy letöltés. Ez sebesség, ez nem jó. Vagy csak simán a YouTube szar. Nem a zöldséges. Hát ez még mindig bitangusztalatosan postor, de hozzon bele kolbászokat, ne kell rázzon anyám. Nincsen nekem, de mindjárt hozok. Nem várom. Nincsen, de hozok. De nincsen nekem kolbászom, de várjál, hozok, mondta Babi néni szemérmegesen. Babi néni cső. Itt van a cső, Babi néni. Ja, azt vagyok egy szívet ezt. Na, valaki tényleg szóljon már, hogy kurva szar ez a rendszer. Cső, mindjárt jövök. Mondta a Babi néni, akinek De az a végén van. Babi néni, mikor megyünk már a strandra? Mikor már? Babi néni, na mégis, mikor? Most már úgyis bezárt, fiam, úgyis mindjárt bezárt már. Nem várunk mindentől. Dehogy nem. Inkább meghallozom ezt a jó kis cselkészkolbászt, ezt jóságot. Mondta szentimentálisan gyönyörűségesen Babi néni, akinek az ujjai gyöki volt. Mondja fiam, hát maga honnan érkezett? Azt hiszi, hogy maga itt majd foglalkoztat nincs társaságon? Hát én Nógrádi vagyok mégis. Mit képzel? Nógrádi vagyok. Báj, hogy Nógrádi vagyok? Báj, ilyen a vérem, báj. Ticság, buksi, kiszökő!